Sziasztok! Már jöttünk is vissza, hát egy kicsit hamarabb, de majd gyorsan elütjük, itt még van egy percünk, és már meg is telt a melegedőnek nevezett alsó sorunk, amit ugye ti most nem láttok. Hát aki nem tudná, a reggeli meeting folytatás van, Nyisztor Vilmos és Jakab Tünde köszön benneteket, és hát nagyon érdekes kis egy óránk volt. Nagyon szeretem az ilyen tréningeket, amikor tényleg csak egy pár szót mondok, és akkor így dől az előadóból a tudás. Hát itt beszélgettük az előbb, ugye Tündi az előbb telefonon volt, a másik telefonnak a végén meg én voltam, és akkor beszélgettünk, és azt mondja Tündi, basszus, ez a csaj ott van. Tehát tényleg, gyerünk egy ilyen Theta Healing-es tanfolyamra, úgyhogy hát most gyűjtjük a lovettát, és el fogunk hozzátok menni, mert nagyon aranyos történet, és hát tényleg olyan sok trénert hozunk, és hát most melyik ujjamat harapjon, hogy hova menjek, mindegyikbe elmerülnék szó szerint, de valahogy én úgy éreztem, hogy Szilvi összefoglaltad azt, amit mi képviselnénk, ugye mi ugye egy hálózatot építünk, egy ilyen kommunikációs rendszert építünk az egész világon, és az a teremtés, amit én néha így megélek magamon, én észrevettem, hogy tudok pénzt teremteni, tehát ez elég jó kis észrevétel volt. Soha nem teremtettem akkora pénzt, hogy most ilyen nagy milliómok lennék, bár voltam milliómos, de nem az hajtott engem se, hanem úgy mindig legyen annyi, amennyi kell, de mindig volt is annyi. Hát Tündi már tapasztalta egy párszor, hogy tényleg minél többet költöttünk, annál több jött vissza, aztán úgy már csodálkozott is Tündi, hogy te lehet, hogy ilyen kis varázsló vagy, el is nevezett engem ilyen lónak, de nem, egyszerűen tényleg lehet teremteni, és hogyha tényleg úgy élünk vissza, ahogy nem élünk vissza ezzel a tudással, akkor nincs ebben semmi probléma. Én csak mondom az érdekességet, 3-szor voltam benne a bankba úgy, hogy egyszer tartom a meetinget, és akkor jönnek be hozzám, hogy hát menjek már, mert a bank nem tudja kiadni a pénzt. Hát mondom, milyen pénz? Hát már nekem meg egy csomó más embernek. Hát mondom, most én nem tudok, most megyek be, uzim nincsen, de hát abban a pillanatban hagyjam ott a meetinget, de már nem érek rá, hát itt emberekhez beszélek. És úgy higgyétek el, hogy be kell mennem a bankba, aztán így megnyomtam a gombot, sorállás, cetli, úgy, ahogy szoktam, és akkor úgy oda kellett mennem egy hölgyhöz. Személyigazolvány kér, odaadom a személyigazolványomat, és akkor alá kellett írni mindenféle papírt, néztem, hogy mit írok alá, és akkor úgy kérdezte, hogy átutalja a számlámra? Mondom, nem. Készpénzbe kell? Igen. És akkor tudjátok, így elkezdődök, az ezresek így, és akkor amikor ilyen köteg így belekerült egy borítékba, és odaadták. Ez megtörtént most egy 3 hónappal ezelőtt. Eltettem a pénzt így a zsebembe, és akkor most kimehetek, és látta a hölgy rajtam, hogy hát persze. És akkor szépen kimentem, és vártam, komolyan mondom, vártam, még jó, hogy belem Theta Healingeztem magamnak egy ilyen vészcsengőt, megszólalt volna, és akkor nem akartam elhinni. Tényleg lehet teremteni, bármennyire is hihetetlen, akik ugye barátaim ismerik ezt a történetet. Hihetetlen, ami. Úgyhogy köszi Szilvi, hogy eljöttél hozzánk. Ha van kedved, maradj még, mert nagyon érdekes hölgy jön már vissza hozzánk, ugye másodszorra. Tündi, neked mi erről a véleményed így hirtelen indításnak? Hát tulajdonképpen a mondani valódban benne volt az, hogy nem akartad elhinni, hogy ez veled megtörténik, de tulajdonképpen mégis bevonzottak, mert erre vágytál, erre teremtettél, és itt van az, hogy akkor fogad már el azt, amit oda teremtesz magadnak a bőséget, és ez minden területre értendő, nem csak ugye a pénzügyi dolgokra, és ami az első meetingnek is a
fergeteges része volt, hogy egy idő után megvonod azt, hogy ki kell mondjam, hogy tökölsz, hogy így halogatod, hogy már úgy csak úgy el vagy, mint a langyos víz, közben meg már ott van benned az erő. És a Szilviben ez az erő volt benne, ami ugye átjött az elmúlt 1 óra alatt, hogy cselekedett, csinálta, megvalósította magát, tudatossá vált, és azt mondom, hogy minden benne volt az ő mondani valójában, és én nagyon szépen köszönöm. És akkor szeretettel felhívjuk a 10 óra 10-es meetingünknek a kedves résztvevőjét, Havasi Katalint, aki már ugye volt nálunk. Sok szeretettel köszöntünk, és tiéd a szó. Adom is Katinak a szó, de mielőtt még egy pár szót hagyd mondjak rólad, Katalin. Mondtam, ugye voltál nálunk, aztán két dolog miatt hívtunk vissza, illetve 3. Az egyik dolog az én hibámból történt, hogy amikor csináltam egy videót rólad, valahogy a hangja nem lett olyan, amit én szerettem volna, és mondtam, hogy így ezt nem adom ki, tehát valószínűleg vissza kéne hívni Katit. Na most a másik az, hogy őrületes jó voltál itt reggel. Tehát tényleg a többiek visszajelzése alapján mondták, hogy hívjuk már vissza Katit. Hát jó, mondom, akkor megpróbáljuk a lehetetlent, hát ha mégis sikerül. És maga a téma, amit ugye te képviselsz, az a tudomány, az megint egy ilyen nagy kincs, amit tudni kéne az embereknek, hogy ne szaladgáljanak össze-vissza mindenfele, hanem ilyen szakemberekhez, ilyen jedikhez mondanám Hosszúsanyi barátom, hogy egy ilyen jedi hölgyekhez tessék elmenni, ide kell menni tanácsot kérni, mielőtt itt nem kell megkérdezni orvosát, gyógyszerészét, hanem egyszerűen fölteszik a hölgyek a kérdéseket, válaszolni kell, aztán mikor az ember kilép az ajtón, akkor azt mondja, hogy hoppá, ez azért megérte, hogy itt voltunk. Úgyhogy nagy szeretettel üdvözlünk itt téged ebbe a virtuális stúdióba. 75-en kíváncsiak most rád, Kati. Úgyhogy akit így esetleg nem ismernének, egy picit még egyszer mutatkozz már be nekünk, és akkor utána görgetem a témát. Szia, nagy szeretettel üdvözöllek! Én is mindenkit szeretettel köszöntök, jó reggelt kívánok! Azokat külön, akik a múltkori előadást is hallották, és azokat is nagy örömmel, akik most találkoznak ezzel a témával először. Hát magamról annyit, hogy én hipnoterapeutaként dolgozom, ami azt jelenti, hogy a hipnózis módszer segítségével segítek az embereknek a tudatalattiukban megbúvó úgynevezett működési mechanizmusokat megtalálni. Ez így kicsit bonyolultan hangzik. Gyakorlatilag olyan emberek fordulnak hozzám, akik valamilyen szempontból nem elégedettek az életükkel. Néha nem tudják, mit kéne tenni, néha tudják, hogy mit kéne tenni, de nem sikerül megtenni, nem sikerül ezt megvalósítani, és én abban segítek nekik, hogy megtaláljuk azt, hogy mi az a belső akadály, belső önkorlátozó tényező, ami nem hagyja őket érvényesülni. Nagyjából és röviden ennyi. Igen, én visszanéztem egyébként az előző videódat, úgy meghallgatgattam, és azt a következtetést vontam le, hogy nagyon sokan téves megközelítésben, hogyha valakinek mondjuk, hogy hipnotizőr, vagy hipnoterapeuta, remélem jól mondom, akkor úgy hát mindenkinek az Alfonso jut eszébe, hogy tudjátok, volt ez a kis filmje, a Kemény Kalap és Krumpli úr, és akkor ő nagyon jól kifigurázta ezt a dolgot, meg az indiai csodaguruk, meg a hinduk jutnak eszébe, de közben meg egy nagyon komoly tudomány, amivel azért nagyon sok embert lehet megsegíteni, és hát ugye sajnálatos módon az én édesanyám, hogyha hamarabb ismerte volna például a te tudományodat, akkor nem kellett volna 30 évet kórházba tölteni, esetleg egy pszichiátrián. Csak akkor láttam, amikor ugye elmentünk látogatóba, de hát valószínűleg a karmája ezt hozta, hogy ezt kellett megélnie, vagy nekem megmutatnia. De talán, hogyha most itt a közönségben van valakinek még élő anyukája, akit esetleg el tudna hozni a Katihoz, akkor szóljatok, mert itt lehet segíteni is. Egy picit így egy nagy vonalakban mondj már erről a tudományról, amit ti végeztek, hogy hogyan megy ez, hogyha valaki elmegy hozzátok, Kati. Igen. Mindig örülök, ha valaki a félelmeket, vagy a közhiedelmeket szóba hozza, akár az új kliensek és az első találkozón, mert jó ezeket mindig előre tisztázni. Tehát természetesen az irodalmi művek, a filmek, azok a produkciók, akik valahogyan hatni szeretnének ránk, vagy amelyek valahogyan hatni szeretnének ránk, azok nem csak a hipnózisból, hanem más dolgokból is, amiknek én nem vagyok szakértője. Ugye nagyon sokszor részelemeket ragadnak ki, vagy egy picit átformálják
a saját céljaiknak megfelelően. Gondolok itt nagyon egyszerűen a Mário és a Varázsló című műre, ahol ugye sokan találkozhatunk azzal, hogy nagyon kellemetlen helyzetben hoz egy fiatalembert ez a hipnotizőr, aki ugye arra kényszeríti őt, hogy csókolja meg a színpadon. És ez egy irodalmi műnek remek, és én azt gondolom, hogy sokat tanulhatunk belőle, csak éppen nem a hipnózisról. Viszont a közhiedelemben van a hipnózisról egy olyan félreértés, hogy ha én hipnózisban vagyok, akkor velem bárki bármit megtehet, illetve gondoljunk csak a mandzsúriai jelölt szindrómára, vagy engem rávehet valami olyasmire, aminek hatására én olyan dolgot cselekszem, amit tudatos állapotban nem tennék meg. Na most ez nem így igaz. Gyakorlatilag ez az első dolog, amit én mindig mindenkinek elmondok, aki hozzám fordul, hogy én tudok az ő saját céljainak a megvalósításában segíteni, de ezt neki akarni kell. Ugyanis nem vagyunk gépek, és nem vagyunk gépiesíthetők, semmilyen sci-fi meg egyéb filmek ellenére sem, és ez azt jelenti, hogy hipnózisban is azokat a folyamatokat tudjuk magunkban katalizálni, amelyek már ott vannak. Mindannyiunkban vannak tudatalatti vészcsengők, amelyek nem engednek minket rábírni, rávenni olyasmire, amit mi nem szeretnénk. Ilyenkor két hatása van, és én magam is részt vettem ilyen kísérletekben, hipnózis képzésen, és ez nagyon érdekes volt, amikor hipnózisban valami olyasmit szeretnének neked mondani, illetve veled végrehajtatni, ami neked vagy erkölcsi, vagy egyéb határaiddal nem fér össze, akkor két dolog történhet. Az egyik az az, hogy egyszerűen nem hajtod végre, a másik pedig az, hogy úgynevezett, vagy úgy is mondhatnám, hogy kihozod magad hipnózisból, kintől a szemed, és nem hajtod végre ezt a kérést. Olyan is történhet, hogy egyszerűen nem reagálsz semmit, mert szereted a hipnózis állapotát, ami egy fantasztikus érzés, de gyakorlatilag ezt az első és nagyon-nagyon fontos dolgot azokkal, akiknek van esetleg valami ilyesmi félelmük, érdemes tisztázni, amúgy ezt ki is lehet próbálni, és akkor ezt mindenki átélheti. Tehát ez az egyik fontos tényező. A másik arról, hogy mi is ez a hipnózis. A hipnózis az gyakorlatilag egy olyan megváltozott tudatállapot, ami az agyunknak egy nagyon-nagyon természetes állapota. A múltkori előadásban éppen ezért szóba került az agykontroll módszere, amely ehhez hasonlatos módon, nem egy egyben ugyanaz, de ehhez hasonlatos módon dolgozik. Tehát az agyunk körülbelül napi 6-8 órában kinek mennyit teheti meg, de úgymond belemenekül ebbe a hipnotis állapotba, vagy megváltozott tudatállapotba, vagy mély tudatállapotba, ami azt jelenti, hogy az agynak erre szüksége van. Biztos mindannyian jártunk már úgy, hogy vezettünk az autóban, és 3-4 utcát megtettünk úgy, hogy észre se vettük, hogy hogyan kerültünk oda. Mindannyian jártunk úgy, hogy olvastunk egy könyvet, és vissza kellett lapozni 2 oldalt, mert valahogy úgy elkalandoztunk, vagy úgy eltűntünk a könyvolvasás elől, és úgy is jártunk mindannyian, velem nagyon gyakran előfordul, hogy amint elindulnak a reklámok a televízióban, abban a pillanatban hipnózisba kerülök, kikapcsolok, pihenek, és egyáltalán nem figyelek oda. Úgyhogy gyakorlatilag a hipnózis maga az agyunknak egy nagyon-nagyon természetes megváltozott tudatállapota, ami szükséges a feltöltődéshez, szükséges a pihenéshez. Ebben az állapotban az immunrendszerünk hihetetlenül aktív, az öngyógyító folyamataink nagyon-nagyon erősen működnek, és ezért van az, hogy mind terápiás módszer, mind segítő módszer nagyon-nagyon sikeres a hipnózis, mert gyakorlatilag a lelki és a fizikai öngyógyító folyamatok miatt nagyon-nagyon gyorsan lehet bizonyos problémáktól megszabadulni. És amit a múltkor a végén csak ilyen csinálónak említettem, aztán hogy meglátjuk, hogy ma lesz rá idő, van a hipnózisnak egy orvosi ága, amit én fantasztikusnak tartok, ez a hipnózis anesztézia, ami azt jelenti, hogy nem kémiai szerekkel, nem orvosságokkal altatják el a beteget és műtik meg a hasát, a lábát, vagy adott esetben végeznek császármetszést. Mind a 3-ra láttam saját szememmel olyan jó kis videókat,
ahol fantasztikus volt látni azt, hogy egyszerűen hipnózis anesztéziával milyen jól tűri a beteg a műtétet. Ennek hihetetlen nagy előnye, és én nagyon nagy szurkolója vagyok ezért, hogy ez Magyarországon is megerősödjön, hogy egyszerűen a műtét után a test, a lélek, a szellem csak arra kell, hogy koncentráljon, hogy ezt a gyógyulást befejezze, hogy a sebeket regenerálja. És nem kell külön a szervezetnek egy hihetetlen nagy munkát végeznie azért, hogy azokat a kémiai anyagokat, amivel a mi agyunkat úgy kiütötték, hogy ne érezzük azt, hogy felvegyek a hasunkat, ezeket kiürítsen. Ha olyanok vannak itt, és biztosan a nagyszámok törvény alapján nem vagyok ezzel egyedül, aki átesett már műtéten vagy műtéteken, az nagyon jól tudja, hogy milyen állapot az a műtét utáni egy-két nap, amikor egyszerűen ezeknek a méreganyagoknak a kiürítése zajlik. Azt sajnos még a magam bőrén nem tapasztaltam, hogy milyen ez, amikor hipnózis anesztézia van, viszont ezek az orvosi dokumentumok, ezekről a műtétekről, amit a világ több táján végeznek, abszolút értelemben igazolják azt, hogy sokkal-sokkal gyorsabb a regeneráció, és sokkal gyorsabban épülnek fel a betegek. Úgyhogy így most a nagy ágazatokról ennyit, de természetesen bármelyikről szívesen mesélek még. Nagyon aranyos dolgokat mondasz, illetve folyamatosan azon gondolkozom, hogy ugye a tudatos életet mondjátok mindannyian. Ugye az Ildik, vagy a Szilvia is az elébb azt mondta, hogy most egy ébredés van szerintem így a világban. Nem tudom neked erről mi a véleményed, hogy azt látjuk, hogy már úgy az emberek nem arra vágynak, mire, mit tudom, 100 évvel ezelőtt. Ugye már megvolt a technikai forradalom, már hogy az internet megjelent, most már szinte mindenre van lehetőség, hogy leszedjem szó szerint. Hát hogyha ugye a Theta Healinget nézem, ugye a Szilvia azt mondta, hogy le tudom szedni még az információkat a központi úgymond adattárból is, és nálatok is azt látom, hogy ti ugye terapeuták az emberekből szó szerint kiszeditek azt, amire ő ráébred. Tehát fölébresztitek az embereket, olyan, mint a Lamborghini-ban van egy ilyen start gomb, hogy így megnyomod, és akkor elindul az autó, hogy valami ilyesmi van. Most ez mondjuk nem konkrétan a hipnózissal foglalkozó témakör, de hogy mi a véleményed erről az ébredésről? Te mit tapasztalsz így a környezetedben? Igen. Én azt látom nagyon nagy örömmel, hogy akkor, amikor az embereknek bármilyen jellegű problémája van, és ez lehet, ahogyan te is említetted már, akár anyagi, akár egészségügyi, akár élet, vagy nagy szavakkal élve életvezetési, hála az Istennek egyre inkább fordulnak a saját belső világuk felé. Hozzáteszem, hogy ez már az első és talán legnagyobb lépés, amit ezek az ébredők megtesznek, és utána még van munka. De én nagyon örülök annak, hogy hétről hétre mindig találkozom olyan újabb és újabb emberekkel, akik azt mondják, hogy lehet, hogy éveket vagy akár évtizedeket töltöttem el azzal, hogy az életem helyzetéért okoltam szülőket, párkapcsolatot, más embereket, de most ráébredtem arra, hogy magamban kell a megoldásokat megtalálnom. Magamban kell először megtalálnom azt, hogy miért így működöm, és utána pedig azt, hogy hogyan kellene ezt máshogy csinálni. Én azt gondolom, hogy manapság a kommunikációs világ megváltozásával, az internet mint csoda elterjedésével, talán többnek, nagyobbnak, jelentősebbnek tűnik az ébredők közössége, mert egyszerűen könnyebb nekünk egymással kapcsolatba lépni, vagy ismerkedni, illetve most jelenleg egy olyan korban élünk itt Magyarországon, ahol ezt szabadon művelhetjük. Ettől függetlenül én abszolút hiszek abban, hogy az ébredők mindig ott jártak az emberek között, mindig próbáltak segíteni, mindig próbáltak más utat mutatni. Olyankor talán még nem volt, hogy az ébredők lettek volna többen, mint az alvók, de ez csak az én személyes tippem, nincs rá konkrét információm.
de az biztos, hogy egy olyan korban élünk, ahol a saját ébredésünk története és a saját példamutatás az hihetetlen erős tud lenni, bármilyen dogmával, vagy bármilyen klasszikus bevált uram-bocsánat vallással, vagy egyéb rendszerrel szemben. Nagyon-nagyon sok olyan ember keres meg engem is. Akik egyszerűen láttak valakinek változást, látták azt, hogy valakinek ez már sikerült, hogy sokkal tudatosabban éljen, és sokkal inkább a kezében tartsa az életét, és ezért jönnek el, hogy ezt ők is meg szeretnék tanulni. Nem csak olyan emberek fordulnak hozzám, akiknek valami hihetetlen nagy fizikai vagy lelki problémája van. Nagyon nagy számban fordulnak hozzám olyan emberek, akik azt mondják, hogy én azt érzem, hogy nem vagyok jól a bőrömben, ez engem nagyon zavar, azt sem tudom, mi a bajom, és azt sem tudom, hogy mit kéne csinálni. És ilyenkor ezzel a módszerrel nagyon-nagyon jól fel tudjuk térképezni azokat a belső működési mechanizmusokat, amiket meghatározzák, és erre mondom én, hogy kell akarat és kell cél, de ha van, akkor nagyon-nagyon jól lehet azzal segíteni az embereknek, hogyha segítünk az ő saját belső ébredési folyamatokban. Mindig lehet egy picit motiválni, egy picit húzni, egy picit nagyobb kabátot valakire adni, mint ami az ő mérete, de természetesen az ő belső tempója az, ami a legjobban számít. Éppen ezért, én nem tudom, hogy ilyenről is beszélgettetek, hihetetlen nagy felelősség azok számára, akik már úgy gondolják, hogy ők felébredtek, az, hogy továbbra is tudjanak szeretettel és tisztelettel fordulni azok iránt, akik még nem. Akik még egy régi programban döcögnek, akik még a szenvedésben, az önsajnálatban és egyéb rossz állapotokban vannak. Mert azért azt is tudjuk, és talán a Szilvivel ez is szóba került, hogy bizony-bizony a frissen felébredettek, a frissen megvilágosultak első nagy hibája az szokott lenni, hogy aztán mindenkit meg akarnak változtatni, mindenkit meg akarnak győzni, és ez egy tanulási folyamat az embernek a saját ébredése is, hogy ezt hogyan tegye olyan formában, hogy ez valóban egy segítség legyen a másik fél számára. Ezt nagyon jó, hogy elmondod, és köszönöm is, hogy elmondod, mert én is találkoztam már olyannal, hogy elvégzett valaki egy tanfolyamot, és akkor utána már ő azt hitte, hogy már föl van ébredve, holott akkor kezdődött volna igazán, és már oktatott, meg már mindent csinált. Nekünk a feladatunk hát inkább egy kis missziónak tekintjük Tündivel, pillanatra föl is hozom, hogy bemutassunk olyan embereket, mint ti is vagytok, olyan Jedi hölgyeket, férfiakat, akik ugye tényleg méltón tudnak tanítani. Na most ugye folyamatosan fogunk hozni olyan tapasztalatokat, tehát arra kérünk benneteket, hogyha van erre mód, hogy aki ugye elment hozzátok, egy pillanatra még a Katit fölhozom, aki elment hozzátok, Kati, illetve Szilvi még itt van, és egy ilyen komoly változáson ment keresztül, és hajlandó arra, hogy esetleg megnyilatkoztassuk, hogy elmondja, hogy hát igenis romokba hevert az életem, egyszerűen már kilátástalan volt, már fönn voltam a 10. emeleten, hogy kicsit úgy lenézzek gyorsabban, és akkor aztán mégiscsak magamban néztem, és elmentem Katihoz, vagy Szilvihez, és akkor megváltozott az életem, mert tulajdonképpen ez lenne az ébredésnek mert ugye nem csak elméletet akarunk mutatni, hanem igenis tapasztalatok viszik előre az embereket. Még erről kérdeznélek, Kati, hogy most például az elmúlt évben van-e olyan, persze, hogy van, hát hányan, de olyan, ami úgy téged is megdöbbentett, hogy hoppá, ezt azért nem gondoltam volna, nem kell természetesen nevet mondani, de van-e olyan, ami ugye neked a szívedet is úgy megmelengeti, hogy hoppá, ez olyan történet. Igen, több is, és már sokan bíztattak, hogy ezeket a helyzeteket, történeteket le is kéne írni, és mások elé tárni. Hihetetlen nagy változásokat látok, és hihetetlen nagy, ha most ez a szavunk, hogy felébredés, akkor hihetetlen nagy ébredési folyamatokat látok. Olyan is van, aki adott esetben mondjuk egy második ébredési ciklusában tér vissza, mert azt mondja, hogy ott akkor megoldott valamit, ott akkor elindult valami,
és adott esetben vagy megtorpalva érzi magát egy folyamatban, vagy pedig azt érzi, hogy kéne valamiben tovább lépni, de ez egyébként nem sikerül. Aki most így hirtelen eszembe jutott, mint eset, az pontosan egy olyan hölgy volt, aki a 40-es éveiben járt, és amikor hozzám fordult, és annak a klasszikus példája volt, amit az imént említettem, hogy ő csak azt tudta, hogy valahogy nincs jól a bőrében. Azt vették, hogy hihetetlen kritikus lett a környezetével, mindig megbántva érzi magát, mindig azt érzi, mintha ő vele nem benne nap megfelelően, stb. De amúgy egy jó anyagi helyzetben él, egy kellemes kapcsolatban él, gyereke van, egy olyan munkája van, egy olyan vállalkozás, amit szeret. Tehát, ja, és hozzá kell tennem, hogy bár voltak természetesen nehézségek az ön múltjában, az ő gyerekkorában is, de azért nem beszélünk hatalmas tragédiákról. Gyakorlatilag egy ilyen célvesztett állapotban, egy nagyon-nagyon erős melankóliában kezdett el hozzám járni. És ahogy haladtunk ebben a belső munkában, és ahogy felismerte a saját belső működésében azt, hogy miért is nem mert ő soha célokat kitűzni. És addig, amíg az élet sodródott vele, mert felnőtt és lediplomázott, és férhez ment, és gyereket szült, és haladt az élet, hozzá kell tennem, hogy csak kívül, belül nem. De addig nem is vette észre ezt az állapotot. És néhány találkozás kellett csak, tényleg vele nem kellett túl sokat dolgozni azon, hogy egyszerűen, hát sajnos ez egy kicsit megfoghatatlan fogalom, de remélem, hogy másoknak is olyan sokat jelent, mint nekem, megtelt élettel, lettek céljai. Mert ugye a beszélgetés legelején szóba került a teremtés. Hát a teremtés alapfeltétele, hogy tudjam már, hogy mit szeretnék. Tudjam már, hogy merre szeretnék haladni. És elkezdett új tevékenységeket, új munkákat, sokkal jobban ki tudott teljesedni az otthoni életében, a családi életében, stb. És valamikor a nyár elején is búcsúztunk, és egy hete valahogy felhívott reggel, csörgött reggel a telefonom, éppen az első klienst vártam aznapra, és akkor gyorsan felvettem, mondom, hát ha bajban van, hát ha van valami gond, és azért hír, és a világ legcsicsergősebb és legaranyosabb hangján szinte belekiabálta ilyen viráman a telefonba, hogy ő csak azért hív engem, hogy elmondja, hogy mennyire jól van, és mennyire jól érzi magát a bőrében, és mennyire működnek a dolgai, mennyire könnyedén abba hagyott a környezetek kritizálásával, vagy az önsajnálattal, és hogy milyen jó előre felé haladni, és milyen jó érezni, hogy valami felé halad. És milyen jó érezni azt, hogy életében először 40-valahány évesen már nem sodródik az élettel, és nem a szociális, társadalmi és egyéb titulusai, formái határozzák meg az ő életét, hanem ő igazán belülről tud élni, és hogy ezt nagyon köszöni. Mondtam is neki, hogy ennél jobban a nap nem tud indulni, mint egy ilyen telefonnal. Én ezt tartom nagyon nagy dolognak, amikor valaki önmagára tud találni ebben az ébredésben, és talán az ébredés maga is valahol ezt jelenti. Nagyon köszönöm, hogy elmondod, és éppen én megfogalmazódott bennem egy ilyen érzés nekem, ez egy hála érzés, hogy mennyire nagy köszönetet kell nekünk mondanunk nektek, hogy most is egy óra hosszát eltöltötök velünk, lehet, hogy az van benneteket, hogy lehet, hogy csak egy mondat, vagy egy szó, ami megragad majd valakinél, ugye kikerül ez a világhálóra, hogy egy lelket nem megmenteni, mert épp mondta Szilvi, nem lehet senkit megmenteni, de a felébredéshez való hajlam, vagy nem is tudom, hogy mondjam, ez megszületik valakibe. Ez egy fantasztikus dolog. Úgyhogy köszönöm így innen, hogy eljössz mindig hozzánk, és így egy órát eltöltesz velünk. Hát mondtad, hogy nem tudod, hogy lesz-e valamire idő. Nem tudom, pontosan mire gondoltál, mert most így izgatja a fantáziám. Hogy mire gondoltál pontosan? Igen, csak arra, hogy ugye amikor a múltkor beszélgetünk, akkor a végén például ezt a hipnózis anesztéziát, vagy a szülés hipnózisban, ugye van ez a hipnobőrsz és egyéb fogalmakat,
abszolút csak azért említettem meg, hogy ha későbbiekben van erre érdeklődés, bár nem személyes területeim, de nagyon nagy tisztelője vagyok ezeknek a területeknek, akkor erről is beszélhetünk. Mert hogy ha már ébredésről, meg mások ébrezgetéséről van szó, meg arról, hogy ez végül is egy segítői tevékenység, én abban érzek egy nagy feladatot magam számára, hogy egyszerűen a lehetőségeket, amik a világban már vannak, azt tárjuk a barátaink, embertársaink elé itt Magyarországon is, hogy elindulhasson egy igény abba az irányba, hogy bár már nagyon sokat tudunk a természetes életmódokról, és arról, hogy természetes módszerekkel, vagy természetgyógyászati módszerekkel, vagy a holisztikus gyógyítással hogyan szabadulhatunk meg egy betegségtől. Arról is sokat tudunk már Eszter Hicks óta és a nagy nevek óta, hogy mi is az a teremtés, és hogyan próbálhatjuk ezt a magunk hétköznapi életébe beépíteni. De hogy vannak még például ez a szülés hipnózisban, vagy örömteli szülés, az egyik kedves kollega nem így hívja, aki ezzel foglalkozik, hogy például kedves nők, kedves anyák, kedves nagymamák, akiknek lányaik vannak, vagy kedves nagypapák, tudjátok-e azt, hogy létezik Magyarországon is most már egy olyan kedves szakember, aki abban segít a fiatal pároknak, akik babát várnak, hogy tudják mozgósítani az önhipnózis módszerével azokat a természetes fájdalomcsillapító, nyugtató és egyéb folyamatokat az agyból kiindulva az egész testben, hogy ez a szülés az valóban örömteli tudjon lenni, az valóban egy kellemes folyamat tudjon lenni a mama és a baba számára is. Szokták kicsit tévesen fájdalommentes szülésnek hívni a folyamatot, ezt nem tudjuk az anyukáknak ígérni ebben az állapotban, hogy ez fájdalommentes, mert ez azt jelenti, hogy a baba természetes úton születik, tehát a fájdalom is jelen van, de ettől függetlenül hát ez egy hihetetlen dolog, hogy az ember megtanulja azt, hogy például endorfint hogyan tud felszabadítatni a szervezetében, hogy abból egyre több termelődjön. Ugye az endorfin a természetes fájdalomcsillapítónk, és milyen jó az, hogyha sem gerincérzéstelenítést nem kell annak a kis mamának adni, hogy ne fájjon, sem hihetetlen kínok között végigcsinálni ezt a folyamatot, hanem hogy van egy átmenet a kettő között. Úgyhogy kedves anyukák, vagy kedves leendő anyukák, tudjatok erről, és éljetek ezzel a lehetőséggel, és használjátok a saját belső folyamataitokat arra, hogy ez minél könnyedebben és minél boldogabb élményként sikerüljön számotokra. Hozzáteszem, hogyha az ember megtanulja például az önhipnózisos fájdalomcsillapítást, és megtanul olyan önhipnózis gyakorlatokat, amelyek hatnak a fizikai állapotára, az egészségére, a nyugalmára, akkor természetesen ez nem csak azok számára adott, akik babák várnak és szülés előtt állnak, hanem gyakorlatilag ugyanígy működik a fogfájásra, a fejfájásra, vagy egy vizsgadruk helyzetben az önmegnyugtatásra, minden egyébre. Ez már csak fantáziás kreativitás kérdése, hogy milyen területeken vetjük be ezeket a módszereket a magunk megsegítésére. Épp erről fogunk egyébként holnap beszélgetni, nem pont erről, csak ugye magáról erre a fáról, amit mi növeztünk, ugye majd Tündivel holnap szombaton lesz egy ilyen kis meetingünk reggel 9 órakor, mert most képzeld el, Katalin, hogy ugye hívunk ide több trénert, illetve több szakember, természetgyógyást, mindenféle mestert, és ugye itt az a feladat, hogy megismerjenek benneteket, de igazán ugye nem tudunk mélyen belemenni, mert hát ugye időhiányában vagyunk mindig. De viszont így a fát tudjuk kinöveszteni a gyökereiből, ugye kinőnek az ágak, és például ez nagyon jó módszer arra, hogy aki mondjuk kíváncsi arra, hogy ti hogyan dolgoztok, egy ilyen
egy ilyen ágat kinöveszteni, hogy a ti módszereteikről, mit tudom én, minden héten 1-2 óra hosszát lehetne beszélgetni az adott csatornán, tehát tudunk csinálni egy ilyen kis ágat, egy ilyen kis csatornát. És most megszületett egy gondolat bennem, nekem annak idején volt egy csoportom, ez ilyen hobbiból csináltuk, hogy kismamákat segítettünk. Tehát onnan jutott eszünkbe, ugye én diagnosztikával foglalkoztam nagyon sokáig, és ugye jött hozzánk egy csomó kismama is, és nagyon-nagyon komolyan féltek, hogy mi lesz ma, amikor hiába jártak ilyen tanácsadásra, meg hiába jártak hozzájuk a nővérkék, ez ugye csak megszületett a félelem, de hogyha napi szinten mondjuk egy kismama ágat is kinöveztek itt a fából, akkor akár 5-en, 6-an, 8-an, most van egy másik konferenciatermünk, egy ilyen 8 kamerás, ahol most képzeld el, 8 kismama összeül, és akkor ott van velük egy védőnő esetleg, vagy egy ilyen szakember, mint te, és akkor fölkészítik arra, hogy hát ugye ez egy természetes folyamat, persze fog fájni, de hát ez ezzel jár, de hát nem biztos, hogy el kell érzésteleníteni, vagy rögtön császár, stb. Most csak így hangosan gondolkozom, de fantasztikus az a gondolat, amit így bennem is fölébresztettél ezzel, hogy igenis van létjogosultsága ennek az egész ötlet bőrzének, úgyhogy ott azon a csatornákon tudnánk ezekről bővebben beszélni. Esetleg hoznám még olyan szakembereket, akik ezt fölvállalják, mondtad is, hogy lenne olyan házaspár, vagy nem tudom, akik ezt ugye el tudnák mondani, mert szerintem nagy igény van erre, mert az emberek, most képzeljétek el, otthon csücsükélnek egyedül, vagy valamelyik kórházba, borzasztó körülmények között, és így legalább egymás kezét fogva föntebb emelnénk az egész tudatállapotokat, a tudatos ébredés szó szerint. Most kicsit így elkanyarodtam, de ez egy ilyen gondolatébresztőnek volt, meg ugye ez videóra lesz fölvéve, tehát ez kimegy a világhálóra, hogy hát ha valaki azt mondja, hogy oké, ő is segítene ebbe a tudás átadásába. Hát még egy kérdésem van, mert ugye nagyon szalad az idő, hogy ugye nem csak a szülési fájdalmakról beszéltél, hanem ugye mindenféle fajta fájdalomnak a csillapítására az endorfin, ugye mondtad, felszabadítható. Igen. De most erre mondd esetleg egy konkrét dolgot, ezt meg lehet tanulni, vagy mennyi idő alatt lehet ezt esetleg, vagy... Meg lehet, és abszolút bíztatok mindenkit, mert ehhez nem feltétlenül kell nagy meditációs vagy hipnoterápiás vagy egyéb múlt, hogyha egy másik szót használok, és azt mondom, hogy mantrázás, és bizonyos dolgoknak a mantrázás, az is több technikából lehet ismerős, nem csak a buddhizmusból. Hát tudok egy konkrét példát, ami nekem mindig nagyon megható, és most meg fogom próbálni úgy elmondani, hogy kicsit kevésbé éljen bele magam, mert hihetetlenül tisztelem azt a kedves hölgyet, akiről szó van. Volt egy hölgy, aki már rákkal küzdött. Él még és jól van, és csodálatosan meggyógyult, ezt hozzáteszem. Idén januárban találkoztunk, nagyon-nagyon messziről, a Nagykanizsáról jött el hozzám, és együtt töltöttünk egy napot. És egyszerűen végig beszélgettünk ezt a napot. Beszélgettünk arról, hogy mik lehetnek a betegségének, vagy úgy általában véve a betegségeknek a lelki okai. Hogyan működik a test-lélek-szellem harmóniája? Hogyan működik az, hogyha nekem egy érzelmi problémám van, akkor abból kialakulhat testi problémám? Szerette volna érteni. Ez egy hát, ha tippelek, nem tudom a pontos korát, egy ilyen 55 év körüli hölgy lehet. És hozzá kell tennem, hogy számára minden új volt ezzel a világból. A lánya, aki természetgyógyász, el hozzám. És nagyon sokat beszélgettünk arról, hogy úgy döntött, hogy végigcsinálja az orvosi protokollt a mellettől való megszabadulás érdekében. Tehát ő éppen kemoterápia előtt állt, és éppen egyéb orvosi kezelések előtt állt. És arról beszélgettünk, hogy önhipnózissal, önszuggesztiókkal hogyan tud magán segíteni abban az időszakban, amiről ő tudja, hogy nehéz lesz, de küzdeni akar az élet. És amikor elváltunk, én akkor is a kezébe adtam könyveket, amik hasonló dolgokról szólnak, például a Simon módszerről, a gyógyító képzeletről, és most megint azt mondom, hogy egyfajta önhipnózis könyveket,
és beszélgettünk arról, hogy mi lesz majd akkor, amikor fájdalmai lesznek. Aztán ő elment. És folyamatosan kapcsolatban voltam a lányával, mert hogy a hölgy ugye járt a kemoterápiára, volt befekvős, kórházban befekvős beteg, és hát hihetetlen csontfájdalmai voltak a kemoterápiától. Nem volt olyan porcikája, ami ne sajnott volna a fájdalomtól, sem aludni nem tudott, sem mozogni nem tudott, nagyon nagy. És adtam neki mondatokat, hogy miket mantrázzon, és miket mondogasson magának. És elmondtam neki, hogy tegye félre azt, hogy ezek esetleg furcsán hangoznak. Tegye félre azt, hogy számára ez az egész egy ilyen idegen dolog. Kicsit viccesen az esélytelenek nyugalmával, vagy ilyen általában nem használ hangulatban. Kezdje el ezeket mondogatni. És ezek olyan mondatok voltak, amik nem is feltétlenül azt mondatták vele, hogy már nem fáj, mert fáj, hanem egyszerűen tehát azt az állapotot tudatosították ezek a mondatok, ezek az önszuggesztiók, amikor ő már túl van a fájdalmon, amikor ő már legyőzte ezt a fájdalmat. És hát itt jön az a rész, amitől én igyekszem most nem elsírni magam, mert tényleg számomra nagyon megható, hogy hóesés volt, tehát január volt, lógott a hó. És a hölgy elmondta, nem sikerül, a hölgy elmondta, hogy ült a kórházi ágyon, nézte a hóesést, ami hát mi más kell egy hipnotizőnek, mint valami olyan vizualizáció, ami az elmét egy kicsit elkalandoztatja, elzsibbasztja maga ez a látvány. Hát hipnózisban, vagy hipnoterápiában milyen látványokat képzeltetünk el az emberekkel, neki ott volt élőben, és ő csak mantrázott, csak mondta. És elmúltak a fájdalmat. Szóval hihetetlen dolgokra vagyunk képesek. És ha valaki nem találkozott még olyan emberrel, aki kemoterápián esett át, bár sajnos egyre kevesebb olyan ember van, aki ilyennel nem találkozott, az is el tudja képzelni, hogy ez egy erős csontvelői fájdalom. Tehát ha csak beütjük a síkcsontunkat valamivel, az úgy fáj. Tehát ennek a hölgynek tetőtől talpig minden csontja fáj. És hangsúlyozom, nem 5 perc alatt. De gyakorlatilag ott ülve a kórházi ágyba, egy hipnotikus állapotba hozva magát, egy relaxált állapotban, a hóesés segítségével egyszerűen el tudtam mulasztani ezt a fájdalmat. Úgyhogy, hát ilyen történetek vannak. Nagyon-nagyon nagy szükség van az embereknek ezekre a történetekre, mert én azt látom, hogy nagyon nagy bajok vannak, úgymond, mert azt hiszük, hogy vannak. De hogyha valaki mondjuk végignézi ezt a videót majd, de lehet, hogy azt mondja, hogy úristen, hát lehet, hogy az én életem nem is olyan rossz, és akkor utána fölébred, esetleg elmegy hozzád, elindul egy kapcsolat, mert tulajdonképpen mi történt, amikor elment hozzád? Mondtad, hogy végig beszélgettétek a napot. Tehát nem ilyen injekció, meg akik gondolna, hogy majd így hókusz-pókusz, hanem egyszerűen kitárta a lelkét, gondolom neked, te befogadó voltál, és áramlott az energia, és innentől kezdve elindult egy olyan, hát hogy mire lehet ezt mondani, egy magasabb rezgési szint alakult ki nálatok, és most ez a hölgy valószínűleg meggyógyult, vagy gyógyultál nyilvánítottál? Abszolút meggyógyult, úgyhogy jól van, köszönöm. Hát akkor jól egyszer... Van. És ezt én nagyon fontos dolognak tartom, most nem hangsúlyoztuk túl, de én azt gondolom, hogy ennek is át tudott menni az üzenete, hogy ő döntött, hogy milyen kezelést választ. Ha szeretnénk, valamiben mindig tudok segíteni. Nem az én életem, az ő élete. Tehát ő dönt. De ha én segítőnek gondolom magam, és segíteni szeretnék, és hozzáteszem, hogy ehhez ezt nem kell professzionális szinten csinálni, mindannyian segítők is vagyunk az életben, akkor valamit mindig tudunk tenni. Közben nézem, hogy az elérhetőségedet föltették, köszi szépen, Zsuzsi. Igen, ezek a
Facebook oldalain, igen. Jó. Majd arra kérlek, Zsuzsi, hogy ha lehet, akkor engem is vegyél már föl a Facebookon, mert nem tudok senkit jelölni, mert ez a fránya Facebook mindig letilt engem. Hogyha nem gond, majd az én nevem itt van fönn. Nem online tudáspont vagyok egyébként, hanem én kisbetűvel beírom nagy szerényen. Majd, ha még nem lennénk esetleg tagok, vagy partnerek, csak majd vegyél már föl engem, légy szíves, ha megkérhetlek, ha még nem lennénk. Hát közben felhívom már harcostársamat, mert hát ő is mindig pityereg, de szerintem most is kicsordult a könnye, mert át tudjuk mi érezni azt a fájdalmat, mindannyian. Én is voltam nem komoly daganatos beteg, tehát tudom, miről van szó. Itt vagyok még most is az élők sorában. Hát mi a véleményed, Tündér? Hát újra bebizonyosodott az, hogy az online interneten is lehet érzéseket és érzelmeket közvetíteni, hogyha az ember igazán odafigyel ezekre a tapasztalatokra és élettörténetekre, bizony elgondolkodtatja egy kicsit, és ugye többször beszéltünk az ébredésről. Sok kis ébredés van, meg vannak nagyobb ébredések, ez mindenkinél teljesen más és más folyamat. Az az igazság, hogy meg kell mutatkozni az eredménynek abban, a hétköznapjainkban, az életmódunkban, az életformánkban, az életminőségünkben, hogyha mi tényleg azt az ébredést megéljük, és a tudatosodást is elkezdjük használni a gyakorlatban. Nagyon jónak tartom, amiről a Kati beszélt, az önhipnózis nekem a gyermekeimnek a szülésénél nagyon nagy segítséget adott, hogy ezt tudtam alkalmazni. Ugye többféle módszer van, hogy az ember egy ilyen állapotot megéljen, és egyik az volt, hogy önhipnózisba raktam magam, a másik pedig az, hogy belementem a fájdalomba. Nagyon sokan nem használják ezt, próbáljátok meg egyszer, hogy belementek a fájdalomba, mert sokszor van az, hogy minél jobban ellenállsz valaminek, mintha nyomnád a falat, vissza fog nyomni. Nagyon sok módszer van, próbáljátok ki, hogy kinek melyik válik be ezekről. És ami a kezdeményezésről szólt, hogy ugye beszéltünk a kismamákról, és erről a körről, ugye már a héten ez megszületett ez a gondolat, hiszen csapattársunk lett Ferenci Anika, aki dúla, és ilyen dolgokkal foglalkozik, úgyhogy én szeretném, hogyha ez egy ilyen kicsi közreműködésben úgy azt a faágat, amiről Vili mindig beszél, ugye beindulna, és ebben tudnánk segíteni és továbbadni az információkat. Mert, hogy Kati mondta, amikor már megszerzel egy tudást, és úgy érzed, hogy képes vagy ezt kikommunikálni magadból, akkor előbb-utóbb benned van a vágy, hogy a másikkal is megoszt. Egyrészt azért, mert te is megnyilvánulsz, másrészt egy lehetőség arra, hogy a másiknak esetleg adj valamit úgy, hogy ő azt be is tudja fogadni. Az, hogy befogadja, az természetesen rajta múlik, de azt hiszem maga az online nemzetközi tudáspontnak pontosan ez a célja, hogy az információ áramoljon, és minden olyan lehetőséget és módszert megmutassunk, ami az emberek életét jobbá és örömtelibbé teheti, ha ő úgy dönt, hogy azt szeretné. Köszönöm szépen, Tündi. És akkor visszahozlak, Kati, hogy elbúcsúzz a közönségtől. Nekem egy élmény volt újra találkozni veled. Remélem vissza tudunk még csalogatni egy-két alkalomra, hogyha az időd engedi, úgyhogy még átadom nagy tisztelettel a szót neked. Nagyon szépen köszönöm, hogy újra itt lehettem. Nagyon örülök annak, hogy most egy újabb aspektusából, az önsegítés aspektusából megvizsgálhattuk ezt a hipnózis témát. Nagyon-nagyon sok sikert kívánok mindenkinek ehhez, hogy ezt gyakorolja, találja meg a megfelelő partnereket, a megfelelő könyveket, a megfelelő módszereket saját maga számára, és nagyon-nagyon kellemes ébredést és útonlevést kívánok mindenkinek. Köszönjük szépen, hogy itt voltál, és egy videóval búcsúzom szokásom szerint. You know why people do what they do? The people who go after this stuff, what makes it worth it? It's got to be your passion. You got to love it, ladies and gentlemen. You got to love it. It's got to be what you are supposed to do. You want to sing, and even though they want to invite you to Carnegie Hall, you're going to sing to anybody that listen to you, including singing to yourself. I used to talk to my plants when nobody else would listen to me. You got to write, even if no one published your book, write, because that was given to you to do. You do what it is you're supposed to. You're supposed to build something. You're supposed to create something. I don't know how to do it. Learn. Do whatever is required. Just go out there. It's possible you can get what you want. It's necessary. If you want it, you got to go into action. You got to be willing to experiment. You got to be willing to fail and to succeed. You got to be willing to form and develop new relationships.
It's you, it's on you. You got to make that happen. Nobody's going to bring it to you on a silver platter and say, here's your dream manifested. No, it's hard. Yes, it's hard. It's difficult. Yes, right. And it's worth it. Well, here's what I'm suggesting to you. That when you're working, you have a wall to break through. Let's say a friend of mine he runs a marathon, and he says, when he's running the 26-mile marathon, he said, let's say that hypothetically, that 18th mile is the wall. He said, Les, when you get there and you're running, he says, everything in you is telling you to stop, to give up. Every muscle is aching, and you're saying to yourself, I can't do it. I can't do it. And you just keep on and you keep on and you keep on. It seems like you're moving at slow motion. And then eventually when you break through that 18-mile wall, then you know it's like done and you're on automatic and you glide on in. And you know it's there. You know you're going to get to the finish line. And we've all had experiences where we were working on something and we knew it was possible. And we did those things that were necessary to bring it into reality. We took the responsibility to make it happen. Other people couldn't see it. A lot of people didn't believe it. You were attacked. You were criticized. People were opposing you, but you kept on doing it. It was hard. It was rough. It was difficult. But to you, it was worth it. And eventually you got to a level you know, can nothing stop me now. I'm on the move. I'm on the move.